2017. decemberében nyílt az egész intézmény, és akkor a tér az úgy nézett ki, hogy volt egy 30 négyzetméteres könyvesbolt, és egy 40 négyzetméteres galériatér, és azt gondoltam, amikor elkezdtem ezt a könyvesboltot csinálni, hogy a 30 négyzetméteres könyvesbolt, ez teljesen elég lesz arra, hogy a Magyarországon születő független kiadványokat így lefedjem és bemutassam. És aztán csak gyűltek a könyvek, és nagyon hamar kiderült, hogy ez a 30 négyzetméter ez nem elég, hiszen csodálatos dolgok kerültek elő különböző raktárakból, meg műtermekből. És ezért elhatároztam azt, hogy mivel ennek a helyiségnek, amiben vagyunk, volt egy leválasztott másik fele, ami önkormányzati tulajdonban volt, de ezt is megpróbálom így hozzá csatolni a mostani galéria térhez, illetve hát az egész intézményhez. És ezt sikerült is megvásárolni még a tavalyi év folyamán, és nyárra lett volna, tehát mostanra lett volna időzítve a felújítás, egy 2 hónapos bezárás, és a 2 tér egybenyitása, a galériatér átköltöztetése és a könyvesbolt kibővítése. Viszont hát ugye március 16-án be kellett zárni a koronavírus miatt, és hát igazából ez lett, nagyjából 1 hetet voltam úgy zárva, hogy nem volt különösebb tervem, hogy mit lehet egy ilyen helyzetben csinálni, és aztán végül is az a döntés született, hogy belevágunk ebbe a felújításba, még akkor is, hogyha menet közben esetleg kinyithatnak az üzletek, és nekünk egy kicsit tovább zárva kell maradni, hogy nehogy az legyen, hogy aztán kinyithatnak az üzletek, és mi újra bezárunk, mert jön egy újabb felújítás. És aztán végül is így lett, hogy egy picit később tudtunk kinyitni. Úgyhogy június 16-án történt az újranyitás itt nálam, és ennek eredményeképpen most már a kiállítótér egy 55 négyzetméteres kiállítótér, és a könyvesbolt meg 70 négyzetméter, és sikerült a rendelkezésre álló kiadványokkal ezt a teret is már most megtölteni, bár most még azért vannak lehetőségek, de sok a könyv, hál' Istennek. Hát alapvetően ez egy szakkönyvesbolt és egy kortárs művészeti galéria, és ezért már a megnyitás óta becsatornázottunk a budapesti kortárs művészeti életbe, és a könyvesbolt különösen, hiszen Budapesten nincsen másik olyan szakkönyvesbolt, amin kifejezetten kortárs művészeti kiadványokat gyűjtene össze, és itt nem csak a kiállítási katalógusokra, meg az egyes művészeket bemutató monográfiákra kell gondolni, hanem vannak olyan független kiadványok, amik közvetlen a művészektől érkeznek, erősen limitált példányszámúak, szóval mondjuk 50 vagy 100 darab létezik belőlük, kézzel készültek, akár sziknózottak, számozottak, és egyfajta ilyen ritkaság számba mennek, és valahol így félúton helyezkednek el egy műtárgy és egy könyv vagy kiadvány között. Ezek lehetnek egészen vékony ilyen füzetformájú kiadványok, de vannak komoly művészkönyvek, amik akár több 100 oldalasak. A kiadványok nagyon sok helyről vannak, és most már nagyjából majdnem 300 különböző helyről érkeznek ezek a kiadványok, amik között vannak nagy partnerek, mint amilyen a Ludwig Múzeum, de vannak olyan alkotók, akiknek egyetlen egy könyve van összesen. Úgyhogy rengeteg művésszel és galériával, múzeummal vagyunk kapcsolatban, és igyekszünk lefedni azt a tevékenységet, amit ezek az intézmények vagy a művészek így kapacitás hiányában nem tudnak, és hogy az év 365 napján elérhetőek legyenek valahol ezek a kiadványok. Már a kezdetektől fogva van egy kiállítóterünk, ahol évente 10 kiállítást rendezünk. Ezek időszaki kiállítások, nagyjából 1 hónaposak, és a galériatér az teljesen non-profit alapon működik, szóval ez nem egy kereskedelmi galéria, nem folyik műtárgyaladás, hanem egyszerűen kiállításokat rendezünk művészeknek. A galériát tekintve nincsen tematikus fókusza a programunknak, hanem generációs fókusz van, ami azt jelenti, hogy a fiatal és a középgenerációs profi művészeknek szeretnénk bemutatkozási felületet nyújtani, mert úgy láttuk így a budapesti intézményrendszerben, hogy olyan nagyon sok lehetőség nincs arra, hogy önálló kiállítást rendezzenek. Úgyhogy a kiállítások felét az nagyjából önálló
kiállítások adják, és a kiállítások másik fele pedig különböző együttműködéseken alapul, akár külföldi intézményekkel, akár hazai intézményekkel, felsőoktatási intézményekkel, vannak meghívott kurátorok, csoportos kiállítások, szóval hogy ez igazából ilyen organikusan alakul. Annyi kerületi vonatkozása van ennek a döntésnek, hogy itt jött létre az ISBN, hogy én már nagyon rég itt lakom Józsefvárosban, mert majdnem 10 éve, és a Rákóczi tér mögött laktam egy darabig, most meg a Baros utcában lakom, és amikor elkezdtem az ISBN-t, akkor még a Rákóczi térnél laktam, úgyhogy alapvetően ezen a környéken kerestem üzlethelyiséget, egész egyszerűen praktikus okokból, mert ez egy egyszemélyes vállalkozás, és tudtam, hogy ez teljes jelenlétet igényel, szóval, hogyha 10 perc bicikli útnál messzebb van a lakásomtól, akkor ez nem annyira praktikus. Sikerült még közelebb találni, mint 10 perc bicikli út, és ez tényleg így be is igazolódott, hogy ez nagyon praktikus, hogy itt a környéken. Másrészt pedig hát nyilvánvalóan az ingatlanárak is befolyásolták a döntést, hiszen az anyagi lehetőségek azok be voltak határolva, és ennek megfelelően ez volt az a gentrifikáció előtt álló környék, ami szimpatikus volt, hiszen közel van a belvároshoz, közel van a Blaha Lujza térhez, közel van a Rákóczi térhez, a metrókhoz, viszont megengedhetem magamnak, hogy itt saját vállalkozásba kezdjek. De nagyon szerettem a környéket, és egyre többen vannak, akik a környező házakból és utcákból is benéznek hozzánk, akár a gyerekeknek mesekönyveket venni, akár megnézni a kiállítást, vagy egyszerűen csak érdeklődnek, hogy mik ezek a furcsa könyvek itt a Víg utcai félszuterénben. Jelenleg a kiállítótérben Kocsi Olgának van kiállítása, aki a Momén végzett médiaművész, a fiatal generációhoz tartozik, és ez egy együttműködésnek a folytatása, ami a Mindspace-szel történt tavaly nyáron a Rákóczi nevű projekt helyen, ahol az Olgának volt egy rövid kiállítása tavaly nyáron. Ez úgy nézett ki, hogy aranyfóliával beburkolta a Rákóczi egész terét. Középen volt egy szintén aranyfóliával burkolt masszázsfotel, ahova be lehetett feküdni bárkinek, aki a környéken járt. Volt egy kis masszázs, és közben történeteket mesélhetett a művésznek. A művész pedig egy ilyen Instax kamerával fotókat készített a résztvevőkről, és ezeket egy naplóba beragasztotta. És a mostani kiállításnak az a címe, egy Rákóczi legendárium. Ez a tavalyi történetekből és fényképekből született kis fotókönyvnek a neve tulajdonképpen, és a tavaly készült fényképek láthatók a falakon. Mi nagyon előre tervezünk a kiállítási programmal, mert egyrészt sok ötletünk van, vagy sok ötlet születik, hogy milyen kiállítások lehetnének, másrészt pedig a pályázatok és egyéb, tehát mindenkinek az előre tervezése miatt kénytelenek vagyunk előre tervezni, úgyhogy most tulajdonképpen 2022-ig így megvan, hogy milyen kiállítások lesznek a kiállítótérben.